A kiközösítés, megfélemlítés manapság sajnos állandó probléma a fiatal közösségekben, a valós és az online térben egyaránt. A Matthias Corvinus Kollégium Alapítvány idei első nyilvános pécsi rendezvényén Szőnyi Lídia pszichológus, az MCC Mindset Pszichológia Iskola kutatótanára adott választ a témában. Többek között elmondta, az iskola pszichológus segít a pedagógusoknak abban, hogyan kezeljék ezt a problémát. Szóba jöhet ilyenkor a tréningeken való felkészülés lehetősége is. Hogy hogyan tartsanak osztályfoglalkozásokat, ahol a gyerekek meg tudják tanulni azt, hogy mit okoz az, milyen következményei vannak, hogyha bántok mást, hogy a bántalmazás nem elfogadható, illetve tanulnak olyan alternatív konfliktusrendezési technikákat, hogy hogyan lehet lerendezni a konfliktusokat anélkül, hogy a másikat bántanám. És ez általában úgy szokott hatékony lenni, hogyha ezt az iskola pszichológus vagy akár a szakszolgálattól kimenő pszichológus segít a tanároknak abban, hogy ők ezt hogyan tudják ezeket az osztályfoglalkozásokat megtartani. Egy 2015-ös pszichológiai kutatás eredményei szerint az osztályközösségek 60-70%-át érinti a kiközösítés, zaklatás, vagyis a bántalmazás jelensége. Sajnálatos módon ez már az óvodáskorban, a kisiskoláskorban, a nagyobb korcsoportokban és a középiskolás korosztálynál is jelentkezik. Az online és az offline térben való bántalmazásnak is nagyon súlyos következményei vannak, hangsúlyozta a pszichológus. Az érintettek számolnak be arról, hogy amikor az interneten történik, akkor minthogyha az egész így megsokszorozódna, hiszen nem tudnak elmenekülni előle, 0-24-ben ki vannak téve ennek. Nagyon sok szemtanú előtt vannak megszégyenítve, megalázva, és ebben így az egész így felnagyítódik. Ott igazából az is nehézség ebben, hogy amikor az, aki bánt, az nem látja azt az interneten keresztül, hogy mit okozott a másiknak. Azért a való életben sokszor megállt parancsol az, hogy elsírja magát, és akkor úgy azért visszalépnek a gyerekek, de hogy az interneten keresztül ezt nem érzékelik, nem látják, hogy sír az a gyerek, és ezért ott még drasztikusabb bántások elő tudnak fordulni, hiszen semmi nem állítja meg őket. Az előadás szervező MCC-nek nagyon sokszínű a közössége. A társadalomtudományok mellett foglalkoznak pszichológiával is. A szervezetnek van egy pszichológiai iskolája, így az egyetemisták könnyebben bekapcsolódhatnak, megismerkedhetnek a tudományág izgalmas kérdéseivel. Pont egy ilyen átmeneti időszakban, amikor két szemeszter között vagyunk, úgy gondoltuk, hogy így az ünnepek után nagyon hasznos, hogyha valami közérdeklődésre számot tartó, ugyanakkor mégis egy picit talán könnyebben emészthető témával jövünk. Ugye nem előzmények nélkül itt Pécsett, hogy pszichológiával foglalkozunk, novemberben már volt erre példa, és a jövőben is még sok pszichológust tervezünk ide elhívni Pécsre, ők akár lehetnek külföldi szakértők is. Az MCC Pécsi Képzési Központja idén tovább folytatja megkezdett sikeres előadásait, könyvbemutatóit, neves hazai és külföldi szakemberek részvételével.